Itt ezek azok? Ezek azok? Ezek azok! Ezek azok! Ezek azok! Jó, adjál fél milliót most azoknak. Nem akarok, nincs is annyim. Dehogy is, nem tudom, hogy van annyit. Add az összes pénzet. De miért lenne? Adjad. Ez miért jó? Akkor jó. Nekünk ez így is jó. Nem kapja a damage-et. Hát ez kurva jó. Nem baj, ketten haltak. Szia, milyen a Magic Bullet? Szia, mi? Milyen a Magic Bullet? Milyen Magic Bullet? Hát a Magic Bullet. Milyen bullet? Magic. Nem. Ez így van. Tűz. Gabüst. Itt fasz. Ja. De kur... Aj, geci! És hogy sikerült? Lenyaltad, vagy hogy? Persze. Jó! Mi a fasz lősz, te barom? Én nem lövök. Nem lőttél, nem mocsog. Ki? Nehogy azt hittek valami. Ki a faszért jössz te ide? Hallod? Megy be a rántársájára! Megy be rá! Faszért, de válsz meg! Ezek ugratnak. Ott az RP-s.